apostol közönséges második leveléből olvasom az ígét. A második levél első részének második versétől. Kegyelem és békesség adassék nektek bőségesen az Istennek és Jézusnak, ami Urunknak megismerésében. Mivel hogy az ő isteni ereje mindennel megajándékozott minket, ami az életre és kegyességre való, annak megismerése által, aki minket a saját dicsőségével és hatalmával elhívott, amelyek által igen nagy és becses ígéretekkel ajándékozott meg bennünket, hogy azok által isteni természet részeseivé legyetek, kikerülvén a romlottságot, amely a kívánságban van e világon. Ugyanerre pedig teljes igyekezetet is fordítván, a ti hitetek mellé ragasszatok jó cselekedetet, a jó cselekedet mellé tudományt, a tudomány mellé pedig mértékletességet, a mértékletesség mellé pedig tűrést, a tűrés mellé pedig kegyességet, a kegyesség mellé pedig atyafiakhoz való hajlandóságot, az atyafiakhoz való hajlandóság mellé pedig szeretetet. Mert ha ezek megvannak és gyarapodnak bennetek, nem tesznek titeket hivalkodókká, sem gyümölcstelenekké, ami Urunk Jézus Krisztus megismerésére nézve. Mert akiben ezek nincsenek meg, az vak, rövidlátó, elfelejtkezvén a régi bűneiből való megtisztulásról. Annak okáért, atyám, fiai, igyekezzetek inkább a ti elhívásotokat és kiválasztásotokat erőssé tenni, mert ha ezeket cselekszitek, nem ütköztök meg soha. Imádkozzunk. Dicsőség, adassék néked, Uram, ebben a gyülekezeti közösségben is minden lélektől. Azzal mutatva meg hozzád való hűségét egy-egy lélek, hogy a te akaratodnak szavát életének tette mértékévé. Légy áldott azért, hogy nap mint nap lefut hozzánk kegyelmednek akarata, hogy téged mélyebben megismerjünk és megszeressünk. Hogy a rólunk való gondolataidat, a te döntésednek kegyelmét, ami szívünk belülről is pártolja hálaadással, hogy elmondhassa minden lélek, légy áldott, Uram, hogy édesatyámnak jelentetted ki magad, és én gyermekedként élhetek ezen a földön. Különösen is köszönöm neked a te szabadnak ezt a kijelentését. Ó, hol tartana a mi életünk a te beszéded nélkül? Mivé vált volna a mi sorsunk és életünk a te beavatkozó, kegyelmes cselekedeteid nélkül? Légy áldott, Uram, mind azért, amit tettél, amit teszel, és amit tenni szándékozol velünk, bennünk, kegyelmeddel. Légy áldott a Krisztusért. Amen. A ma esti mondandómat a fölolvasott igének
nem az elejével, hanem a végével kezdem. Azért gondolom a magyarázatot innen hátulról kezdeni, mert addig nem érti a maga életének a sötétségeit, a kudarcait, a lelkének bizonytalanságait az az ember, aki nem tudja, hogy mit mond az Isten igéje azokról, akiknek ugyan megbocsáttattak a bűneik, de megfeledkeztek róla, hogy milyen isteni erő munkálkodott bennük, amikor megkapták, és amikor átvették bűnüknek bocsánatát. Nagyon sok ember van, aki gyülekezetbe is eljár, majd figyeljétek meg, hogy az Istennek igéjét nagyon sokan szomjas szívvel hallgatják át. Nagyon sok embernek belső titkos vágya, hogy de jó lenne olyan dicsőséges Isten gyermekké lenni egy csapásra. De jó lenne, hogy minden Isten igét csak úgy tudni azonnal. Mert ha azt mondja, hogy beírom a szívbe, akkor dolgozzon. Hiszen bűneim bocsánatát ő adta, ezt én egyszer elfogadtam, aztán visszavakul. Mert azt mondja, aki a szentek tudományát nem műveli, akiben nincsenek meg ezek, hogy speciális képzésen, speciális felszerelést szerzett volna az üdvúthoz, ezek elesnek, ezek visszaesnek, és már azt is elfelejtik, hogy a kegyelemnek ereje, amikor először szólítatott az ő szívük, és átjárta az Isten szeretete a lelküket, és elfogadták boldogan bűneik bocsánatát, már vissza se tudják idézni az Isten kegyelmes jelenlétének akkori állapotát. Ezek lesznek a vakok. Újra vakok. Azt mondja, hogy akikben ezek nincsenek meg, vak, rövidlátó, elfelejtkezvén a régi bűneiből való megtisztulásról. És itt fölhívom a figyelmet egy speciális kifejezésre, a régi bűnei bocsánatáról, mert azóta gyarapította azokat. Nem ismeri a hívő életnek azt a 7 speciális jellemvonását, amit Péter második levele itt nagyon világosan leír. Formálhatóságát. Elveszítette a készséget, hogy mindenfajta feltétel nélkül fogadja az Istennek igéjét. Már ő szab feltételt pogány módon. Ezek után térek rá arra, hogy azt parancsolja, hogy igyekezzetek a ti elhívásotokat és kiválasztásokat erőssé tenni. A kiválasztás az Isten szuverén tette. Ez annyira semmi köze nincs az embernek, hogy ő önmagában elvégezte, hogy amikor meg fogom formálni az életét látható módon, amikor belerekeztem a lelkemnek értető titkát, hatalmát és erejét, akkor, mikor megterveztem, szót fog hallani a számból,
és én kegyelmesen világosságot gyújtok a szívébe, és a hallott szó és a tőlem adott világosságban felragyog neki a Krisztus, az élete hordozója, az életének ura, aki benne és aki által teremtetett Isten fiúságra. Azt mondja, igyekezzetek a ti elhívásotokat és kiválasztásotokat erőssé tenni, tehát ragaszkodjatok hozzá, hogy Isten szuverén úrként eldöntötte, hogy én az övé vagyok. Az elhívás azonban egy más kifejezés és más tartalmat hordoz. Az azt jelenti, hogy amikor új életre szült valakit az élő Isten szeretetének kegyelme, és megtér, akkor érti meg, hogy elhívott engem a maga szolgálatára az Úr. Az egyik egy örökkévaló döntés, a másik pedig ennek a döntésnek egy egészen isteni megismerése. Igen, nem csak a tiéd vagyok, hanem elhívtál engem, hordozzam a nevedet, szóljam a szódat, legyek neked dicsőségedre, tisztességedre, nevednek méltóságára. Ezek után kezdem az elejétől. Igyekezzetek a ti elhívásotokat és kiválasztásotokat erőssé tenni, tehát a szentek tudományában legyetek járatosak. Mert ez Istennek akarata. Mivel más dimenzióban éli az Isten gyermeke az ő földi életét, mert mennyei elhívásnak részese. Ezért egy olyan dimenziójú világban lévő valóságos életet hisz, nem csak remél, beszél abban a másik dimenzióban, hall onnan kijelentést abban a másik dimenzióban, itt ebben a földi világban, amit a földi lények, a földi emberek, a bűnben lévők se nem hallanak, se nem értenek, mert nem is ismerhetnek meg. Ebből következik, sose lehet mértékegység neked egyetlen pogány véleménye sem. Nem lehet eligazító, nem lehet okfejtő, nem hordoz más dimenziójú kijelentést, hatalmat, bölcsességet Istentől. Amint azonban találkozol hazugsággal, hamissággal, álmoksággal, gonoszsággal, akkor tudd, hogy testet öltő gonosz hatalom és szó munkálkodik abban, aki szólt, aki cselekedett, és aki tett. És egyetlen akarata van ennek a léleknek, hogy te azt a dimenziót elfelejtsd, hogy újból bevakulj, újból süket légy, semmit ne érts és nem ismerj, és megragadni sem tudj, ami onnan való. Ezek után teszem fel a kérdést. Mondd, szerelmetes, drága testvérem, merre felé tart az ismeret? Az engedelmesség. A bűn urának bűnbe? Vagy az élet urának szentségbe? Mondd! Hallam egy szót a füled! Lát még láthatatlant, de valóságot, lelked szeme? Kapcsolódik-e a hit
a múlhatatlanhoz, az örökkévalóhoz. Vagy letapad a porhoz a lelked. Speciális úthoz, speciális képzés és speciális felszerelés. Érdekes. Aki el akar menni síelni, beteszi a sílécet, fölveszi azokat a ruhákat, amik oda kellenek, pontosan tudja, hogy egy speciális időszak előtt áll, és ahhoz készül fel. És ehhez viszi a felszerelést. Itt azonnal kiderül valami. Ebben a világban. A Krisztus gyermekeként élni. Isten fiúi életet élni úgy kezdődik. Akik befogadták őt, hatalmat ad arra, hogy Isten gyermekeihez méltó éljenek. Speciális a képzés. A befogadás után majd erre rátérek. A felszerelés is. Azonnal valami hadműveletet kezd az Isten a gyerekével, és elkezdi öltöztetni. Mivel a leggyarlóbb dolog az ember életében a feje. Ezért a kegyelem ráhúzza az üdvösség sisakját. Levédem a gondolatodat, levédem az értelmedet, megvédem az érzelmedet, és ezzel megóvom az akaratod irányultságát felé. Aztán meg kell tanulni járni. Igen, ám de speciális cipő kell hozzá. Az evangélium hirdetésének készséges lábbeléje, megyek oda, ahol küld, és megérkezem oda, ahol látni akar. Aztán megkapom a hitnek pajzsát, mert közben lövöldöznek. Az ördög tüzes nyilai, azok. Így van megírva az Ószövetségben, hogy élvezettel lövöldözik az igazakat. Valahogy élvezi a sátán a mesterlövészetet. Speciális úton, speciális felkészítés és felszerelés szükséges. Fiaim emlékeznek rá, hogy azt mondtam, aki bibliára jön és nem hoz magával a Bibliát, az olyan, mint aki leszerelt. Nincs készen arra, hogy parancsot vegyen, nincs készen arra, hogy parancsot az Isten kezéből és szájából továbbítson, fegyvertelen. Volt, akit haza is küldte, meg vissza, és szégyeld magad. Le vagy fegyverezve. Drága Béci bácsi mondta, onnan lehet megtudni, hogy a lelkeddel az első probléma megtörtént, hogy kicsavarta a sátán a Bibliát a kezedből. Mert aki nem olvassa, az nem tudakozódik. Az mennyei tudomány magához nem lesz. Mindig itt kezdődik. Először a Bibliát csavarja ki a kezéből. Lépek tovább. Azt mondja, hogy aki pedig az élő Istennek ismeretéért az Isten beszédén tudakozódik, közben, amiket megtud, azok által isteni természet részesévé tétetik, hiszen lélek szerint él.
lélek szerint ért, és lélek szerint jár. Isten lelke vezetésében engedelmeskedik. Pedig nem csinál különös dolgot, csak a parancsot teljesíti. Mit akarsz, Uram? Mondd, és hadd értsem. Fiatalok, a konfirmálók Kelenföldön kivétel nélkül mindig Bibliát kapnak ajándékba. Egyszer jött egy édesapa, nagyon megharagudva rám, és mondta, hogy csak nem tetszik gondolni, hogy a házunkban nincs Biblia. És mondtam neki, hogy eszembe sem jutott. De ez más. Most ad az Isten személyesen az ő kezükbe fegyvert, oltalmat, bölcsességet és vezetést. Mi megtanítjuk imádkozva olvasni őket, ők pedig megtanulnak az Isten beszédén tájékozódni. Ne a könyv szekrénybe kerüljön. Ne a gyűjteményes kincses tárom ládájába az ágyam alá, hanem az élő szekrényre. Hogy azzal feküdj, és azzal ébredj. Azt mondja, hogy akiket az Isten az ő természete részesévé tesz, ezek kikerülik a romlottságot. Engedjétek meg, hogy hozzájuk szóljak, bár nektek is mondom. Jó erkölcsöt megrontanak gonosz társaságok. Régi latin bölcselet. Jó erkölcsöt megrontanak gonosz társaságok. Ezért vigyázz, mert más a cimbora, és más a barát. A cimbora és a haver, amelyik a maga életének dolgaiba beavat téged és visz, és sodor a maga útján. Az Isten fogalma szerinti barát pedig testvérül születik a nyomorúság idején. Ki van nyomorult állapotban? Aki rajta van Istennek haragja. Ki van nyomorult állapotban? Aki olyan gyenge, hogy kiszolgálja a bűnt, és nem tud győzedelmes lenni a bűnnek csábításával szemben. Ki a nyomorult? Mit jelent testvérül születni? Hogy valaki azt mondja neked, ne menj velük tovább. Ne fuss a bűn útján tovább. Gyere, szükséged van az életedet megváltó Jézus Krisztusra. Szükséged van, hogy valami megtartatásban részesülj. És ne átkozott, hanem áldott életű emberként élhessd az életedet. Azt mondja, hogy kikerülik a romlottságot. Minden kapcsolatnak van szellemi és etikai rendje. Ne tessenek elfelejteni. Minden kapcsolat hordoz szellemiséget és etikai rendet. Ezért el kellett szakadnom a régi barátoktól. Mert szellemiségük és erkölcsi rendjük egyeztethetetlen volt az engem megszabadító, megváltó és magának elhívó Jézus Krisztus akaratával. Van egy gyülekezeti szinten nem ismert teológus fogalom, lehet ezt többféleképpen is hallani, majd ahogy a lélek adja, halljátok azt. Keresztények
kereszténység utáni társadalomban. Ezek vagyunk mi. Figyeljétek meg! Az ördögi rendtartás szerint a kereszténység ideje lejárt. Ezért, amerre kereszténység van, ott megkezdődött az irtás, a rombolás, a pusztítás, azt mondják, hogy lejárt. Keresztény Európa pedig nincs. Nincs. Európa nem keresztény. Európa kereszténység utáni állapotban lévő pogány, Krisztust megtagadó, sátánista. Ez lett. Mert szellemiséget és erkölcsöt hordoz. Hogy miért? Tessék egyszer szembenézni vele. Amikor az övéit tanítja, mire készíti fel? Pontosan arra a világkorszakra esik a mi földi életünk, amelyben a sátáni hatalom és a gonosz idők beállnak. Éppen most fejtik ki erejüket, és egyre erőteljesebben fejtik ki az erejüket. Ezért az övéinek az a különös kegyelem adatik, hogy mindezek közepette és ellenére megélhetik az Isten szentjeinek életét. A hit mellé ragasztatok, hogy vezényel, mint egy kórust, ezekkel nem foglalkozom, meghagyom a teológusoknak, hogy gyönyörködjenek benne, ami engem érdekel. Elengedhetetlen a szent ember számára, hogy a hit mellé az Isten még különös parancsokat ad. Amely kereszténynek nincsenek szent cselekedetei, Jakab megkérdőjelezi a kereszténysége valóságát is. Tudjuk, a kettős parancsa így hangzik Jézusnak: szeresd az Urat teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből és erődből. Ez az első nagy parancsolat. De van második. Erre mondta, hogy új parancsolatot adok néktek, hogy egymást szeressétek. Kérem, a szeretetet meg kell bizonyítani. Aki rosszul szeret engem, az nem szeret engem. Ha Isten szerint szeret engem, jól szeret engem. De az enyémre is ugyanígy vonatkozik. Azt mondja, azért foglalkozz a tudománynak a művelésével, mert szent, építő és éltető cselekedeteket akkor fogsz cselekedni, ha meglátod, hogy kinek szántam tőled azt. Mert én eléd hozom azokat a lehetőségeket, ahol a te cselekedetedet várom, hogy szent, hogy éltető, hogy mentő, vagy gazdagító legyen. De akkor fogod meglátni, ha a kapcsolatod él vele. És nem lettél vak, és rövidlátó. Én a rövidlátót, tudjátok, nem úgy fordítom ám, mint ahogy a új szövetséges professzorok fordítják. Én nálam a rövidlátó szellemi kifejezés azt jelenti, hogy a tükörig lát önmagáig. Aztán mondjuk.
mértékletességgel, tűréssel és kegyességgel éljetek. Amíg gátlástalan az ellenfél, azt mondja, hogy te légy mértékletes, de minden. Amíg ő maximálisan türelmetlen, agresszív, nem folytatom, te légy magát tűrtőztető. Csak egyetlen dolgot hadd kérdezzek. Eldöntötted már valaha, hogy most üvölteni fogok? Eldöntötted valaha, hogy akkorát kiáltok, hogy az belesiketül, és az Isten csendesen szólal, magad űrtőztető, édes, drága gyermekem. De már eldöntötted. És akkor neki szólsz, mit akarsz? És azt mondja, na pont erről beszélek. Azt mondja, hogy kegyes, ami ebben a világban ismeretlen kifejezés, felelősen és szentül, és kritikus bölcsességgel. De megmondom az igazat. Az ön gondolata ördögi, az ön akarata sátáni, az ön terve gyilkos és ártó. Ezért önt az Isten megveri. Ebből következik, hogy én önnek nem engedelmeskedek, más parancsot vettem. A viszont látással. Próbáld ki. Ugyanakkor az atyafiakhoz való hajlandóság, kérem, ebben támadhatunk a legtöbbet. Fölfedeztem a saját életemben, hogy végre van valaki, akivel együtt tudok látni, gondolkodni, még az imádságban is egyek vagyunk, és jön valami különös szellemi lény, amelyik bont, szakít, egymás ellen fordít, és olyan jó ízűen tönkre tudtuk tenni a kapcsolatainkat, hogy mire az ember fölcsulik, addig azt kell mondani az Úrnak, hogy az ördög tőréből a tőrébe lépsz, ahelyett, hogy hallgatnál rám. Tehát, ha nem vagy vak, és nem vagy rövidlátó, önnön tükörbe szemlélve önmagad, önző, egoista módon, akkor föl fogod fedezni, hogy vannak ajándékaim, ajándék lelkeim, ajándék testvéreim, neked, érted. Elkérnétek ma este? Uram, hadd lássam azt a másik szemét annak, akinek te szántad. De lássam azt a barátot, havert is annak, akinek te mondod. Atyafiakhoz való hajlandóság, mert ez a tanítványok ismertetőjele. Mindent átfogóan így mondja, a szeretet megmutatása. Nem érzelmek, hanem a parancs végrehajtása szerint. A keresztény ember ma azt hiszi, hogy a szeretet egy fölhevülés, egy egyszerű érzelmi, nem is tudom, hogy kell mondani, felrobbanás. Nem. A szeretet egészen más az isteni fogalomban, emlékeztek tegnap? Akkor hogy amiként engem szeretett az Atya, az a szeretet legyen bennetek, hogy szerette, hogy engedelmes tudott lenni végig. Ezt a Pétert hogy szerette? Boldog vagy Péter, távozz tőlem, sátán. Hogy szerette? Elment újra érte.
Péter, most én kérdezem, szeretsz engem? És egyszer Péter majd elmondja, nem nektek, az Úrnak kell engedelmeskednem. És azt teszi majd, amit ő akar. A kiválasztásokat erősíteni, a szentek tudományában jártasságot szerezni, hiszen más dimenziójú a mi életünk, nem csupán e földi dimenzióba élünk. Befejezem. Ha ezeket cselekszitek, és ezekben gyakoroljátok magatokat, akkor nem lesztek hivalkodók és gyümölcstelenek. Hivalkodó mit jelent? Nagyképűen magát hívőknek tartja a másiknál. És közben nincsenek gyümölcsei. Ízetlen, emészthetetlen, kibírhatatlan, magadicsőítő. Hivalkodik, aki előáll vele. Isten pedig azt mondja, hogy nem. Gyakorold magad, hogy nem futsz a gonoszokkal együtt, kikerül a romlottságot. Tudatosan kikerülöd a romlottságot. Aztán a hit, amely az én életajándékom, ez azzal gyarapodik, és teljesül az én ajándékaim köre, hogy szerinte Isten szerinti cselekedeteket végrehajtom, amire teremtve vagyok. Aztán foglatos vagyok a tudománnyal, a beszédével, több ismerete jutott. Ezt a pár szót még elmondom, mert ez még talán belefér. Azt mondja, azért olvasom őt, hogy adhasson többet, mert többet adni akar. Ha nem olvasom őt, nem tudom, mit akar adni. Nézzétek, valaki egyszer összeszámolta, és több mint 3000 ígéretet gyűjtöttek össze a Bibliában. Tudom, van egy könyv, ami 4000 fölött mondja. Na most mindegyik átmenné, Krisztus Jézusban lesz. Ezért mondja, hogy ti az ígéretnek vagytok a fiai, és minél több ígéretet megérted veled, mint a te ajándékodat, a te életed gazdagságának, tőle való szent éltető erejét, a te hívő életed gyarapodik a Krisztus ismeretben és dicsőség adásban. Hiszen ez lesz majd a mennyben, a különleges osztályrészünk, hogy a dicsőítő kórusnak szent tagjai leszünk, egyedi hanggal, amit velem cselekedett, amiért mások is hálát adnak. Az ő isteni ereje mindennel megajándékozott. Ez az ereje a szentség forrása, és a megismerés a csatornája. Ezért mondja a tudományt. Elmondom lassan is, lehet, hogy összefoglaltam. Az ő ereje az én szentségem forrása. Megtisztított a bűneimtől, megváltott a haláltól, és a lelkét adta belém. Az én szentségem forrása az ő ereje. Amiket pedig mond, az a megismerés csatornája. Azon keresztül jön át hozzám az Isten ismeretnek gazdagsága. Igen. Aki ezeket cselekszi és így nem ütközik meg soha. Azt jelenti, hogy nem botlik. Járni tud. Kígyókon, skorpiókon, az ellenségnek minden erején.
ezek megvannak, nem botlik. Imádkozzunk. Köszönöm, hogy ismerem a gyakorlatnak azt a részét, hogy ahányszor kijelentést adsz, ahányszor a szívemre beszélsz, ahányszor nyilvánvaló módon megértetsz velem valamit, mindig kipróbálod, hogy amit értettem, tudom-e használni a gyakorlatban. És addig fogsz próbálni, amíg a gyakorlatban természetemmé nem válik, hogy azt és úgy cselekszem, amit te akarod. Kérlek, hogy bocsáss meg, Uram, engedetlenségeinket. Bocsáss meg öntörvényűségeinket. Pedig te nem uniformizálsz, hanem éppen szent egyéniségé formálsz. Kit, ahogy eldöntötted. Legyen színe, illata, gyümölcse, amiről fel lehet ismerni, hogy ő a tiéd, és egyedi módon a tiéd. Kérünk téged, édesatyám, Jézus Krisztusért. Hadd lehessünk nevednek dicsőségére, szent nevednek felmagasztalására, egymásnak pedig üdvére, segítségére. Légy áldott kijelentett szavaidért. Amen. A 434-es énekünket énekeljük. Mi Atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod,